Bonjour et bienvenue à vous, chers téléspectateurs. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre l'utilisation du futur proche avec le complément d'objet direct, le COD, et indirect, le COI. En ce qui concerne le vocabulaire, nous allons apprendre quelques mots au sujet des traditions de Noël, ainsi que des us et coutumes de Nouvel An. Installez-vous confortablement et allons-y. Köszöntöm a kedves nézőket, lássunk is neki a tanulásnak! A következő néhány lecke során az előzőekben megismert igeidő a közeljövő használatát fogjuk megtanulni, illetve gyakorolni abban az esetben, amikor tárgyas névmás és részes határozó is szerepel a mondatban. Ami a szókincset illeti, ezúttal karácsonyi és szilveszteri szokásokkal kapcsolatban tanulunk majd néhány szót, kifejezést. D'abord, voyons une fille et un garçon à côté du sapin de Noël. Ils ouvrent leurs cadeaux et ils bavardent au sujet des traditions de Noël. Alexandre, qu'est-ce que tu as souhaité pour Noël? J'ai souhaité un drone. J'espère qu'ils vont te l'acheter. Moi aussi. Et toi? Est-ce que tu as souhaité quelque chose? Oui, je souhaitais un nouveau portable. Je pense que mes parents ne vont pas me le donner. Pourquoi? Parce que j'en ai déjà un. Quand est-ce que nous allons donner les étrennes à nos amis? Nous allons les leur donner demain matin, car ils vont fêter ce soir en famille. Az iménti szituációban két testvért láthattak, amint lázasan bontogatták a karácsonyi ajándékaikat, és közben találgatták, hogy vajon megkapják-e, amit kértek. A most látható mondatban a tő egyes szám második személyű részes határozó szerepel, utána pedig a hímnemű drón szó helyettesítésére használt lő tárgyas névmás jön, de mivel a főige magáhangzóval kezdődik, lerövidült L apostrófra. Remélem, hogy meg fogják venni neked. J'espère qu'ils vont te l'acheter. A most látható mondatban már a fiú és a lány közös barátairól van szó, ezért a lőr többes szám harmadik személyű részes határozó szerepel a mondatban, a tárgyas névmás pedig a többes számú nőnemű ajándéktárgy szót helyettesíti, ezért itt a lé névmást kell használni. Figyeljék meg, hogy ezúttal helyet cserélt a tárgyas névmás és a részes határozó. Holnap reggel fogjuk odaadni nekik. Nous allons les leur donner demain matin. Emlékeznek még a névmások sorrendjére, ha több is van belőlük egy mondatban? Folytatásként nézzük át ezt a sorrendet. Répétez après moi. Me, te, ce, nous, vous. Le, la, les, L apostrophe. Lui, leur, Y, I, en. Très bien. À présent, regardons le futur proche avec le complément d'objet direct, le COD, et indirect, le COI, dans la même phrase. Prenons l'exemple du verbe donner. Most pedig lássuk Jean-Marie segítségével a közeljövő használatát tárgyas névmással és részes határozóval. Figyeljenek nagyon, mert egyes szám és többes szám harmadik személyben bekerül a tárgya részes határozó elé. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Il va me donner le cadeau. Il va me le donner. Il va te donner le cadeau. Il va te le donner. Attention, ici, l'ordre des pronoms change. Il va donner les étrennes à la fille. Il va les lui donner. Il va donner les étrennes au garçon. Il va les lui donner. Il va nous donner le cadeau. Il va nous le donner. Il va vous donner le cadeau. Il va vous le donner. Attention, ici, l'ordre des pronoms change. Il va donner les étrennes aux filles. Il va les leur donner. Il va donner les étrennes aux garçons. Il va les leur donner. Enfin, faisons un exercice pour pratiquer la grammaire. Végül jöjjön egy feladat a nyelvtan gyakorlására. Helyettesítsék az aláhúzott szavakat a megfelelő névmással. Remplacez les mots soulignés avec le COD ou le COI, s'il vous plaît. Est-ce que tu vas me donner le cadeau? Voilà la bonne solution. Est-ce que tu vas me le donner? Je vais donner les étrennes à mes parents. Voilà la bonne solution. Je vais les leur donner. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre quelques mots concernant les traditions de Noël, ainsi que les us et coutumes de Nouvel An. A következő órán néhány új szót fogunk tanulni a karácsonyi és szilveszteri szokásokkal kapcsolatban. Merci beaucoup de votre attention. À bientôt
Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.ch.